Mi a hivatalos magyar álláspont? Haló? És együttértett velem abban ez az amerikai diplomata, hogy ha ez tegnap előtt egy híres író, mint a Tom Clancy, vagy hasonló leírta egy ponyva regénybe, hogy egyszerre ekkora támadások ér Amerika, akkor senki nem hitte volna el, vagy nem egy reális forgatókönyvnek lett volna elkönyvelve. Hogy ez megtörtént, ezt nem hiszem, hogy tudják ezt még feldolgozni egyáltalán az ottani emberek. Most ön szerint, vagy nem tudom én, a központ szerint létezik egy nyitott világban, és egy olyan országban, az Egyesült Államok, amely szabad és kommunikál. Nagyon kettő indulási oldalán aggódó tekintetek ezekben az órákban és járataikat az utas